Sziasztok, itt Ápelszenda, és végre elhoztam egy kis tutoriált, amiben meg szeretném nektek mutatni, hogy hogyan is kell indexképet csinálni, és beállítani, hogy ti is majd meg tudjátok csinálni eztet. Akkor fogjunk is neki! Elsőnek is szükségetek lesz a Pinterest alkalmazásra. Ha már megvan és beléptetek, a keresőbe beírjátok azt, hogy background. Ki fog nektek dobni rengeteg sok képet, amiből majd kiválasztjátok a nektek megfelelőet. Ahhoz, hogy le tudjátok tölteni, megnyomjátok azt a három kis pontot, majd a kép letöltését, és kész. Letöltöttem, felmegyek Google-ra, és keresek egy Sims 4-es logót, melléje pedig írom, hogy PNG, hogy olyan legyen, mint egy matrica, hogy ne legyen semmi se hátul, se fehér rész, se pedig fekete. Ha ez megvan, akkor felmegyek PicsArt-ra, hogy összeállítsam a képet. Elsőnek is rámegyek arra, hogy meg tudjam fordítani a képemet, és hogy tovább tudjak rajta dolgozni. Ezzel itt matricákat tudtok helyezni a képetekre. Én egy live matricát kerestem, amit beírtam a keresőbe, és rögtön kidobott, de hogyha nem találjátok azt, amit szeretnétek, akkor ti is nyugodtan ki tudjátok vágni, amilyen képet csak szeretnétek, és matricát csinálni belőle. Itt gyorsan összeállítom a képet, vagyis az indexképet, hogy úgy nézzen ki, ahogy én szeretném. Utána pedig rámehettek erre a gombra is, amit most meg fogok mutatni nektek, amivel édes kis csillagokat, meg pillangókat tudtok rátenni, ami szerintem kicsit cukibbá teszi a képet, és egyedivé. Ha ez is kész, megnyomjátok fent azt a gombot, majd ezt a gombot is megnyomjátok, és le is lesz mentve rögtön a kép. Hogyha szeretnétek valamit írni is a képre, akkor ezt az alkalmazást ajánlom, én nagyon szeretem. Rányomtok arra a kicsi fényképezőgépre, majd a fotóalbumra, amiben megtaláljátok a lementett képet, amit csináltatok. Csak rányomtok a képre, és rögtön írhattok rá, amit csak szeretnétek. Itt meg tudjátok változtatni az írást kedvetek szerint, mert rengeteg sok típus van benne. Itt pedig a színét tudjátok megváltoztatni. És itt meg a méretét. Ryan Little. Ha ez is kész, akkor gyorsan lementem, és most megmutatom nektek, hogyan is tudjátok beállítani indexképnek. Elsőnek is szükségetek lesz erre az alkalmazásra. Ha ez már megvan, akkor beléptek, és ott fent azt megnyomjátok, majd a videókat, és elődobja nektek az összes videótokat. Majd kiválasztod a videót, megnyomod azt a kis ceruzát, majd azt a ceruzát is, és kiválaszthatod a képet, amit beszeretnél állítani, és kész is. Remélem, sokat tudtam nektek segíteni, köszönöm, hogy itt voltatok, és hogy megnéztétek a videót, majd a következőben találkozunk. Sziasztok!